Sziasztok, én Magnetik vagyok, és most egy paintball játékot fogok játszani. És most gyorsaság van az jó. Remélem most ez sokáig fog tartani, és le kéne azokat. Jaj, már le vannak. És azok meg... Jaj, kidobom! Jó, kidobtam. Kidobott? Jó, nem baj, semmi baj. Majd kommentbe írjátok le, hogy milyen sorozat legyen, abból többet fogok csinálni. Leírom majd kommentbe, nekünk is. Leírom majd kommentbe nektek, és akkor majd írtok is, akkor én abból fogok többet csinálni, amikor meg már írtósokat csináltam, akkor meg majd jön a második, és így a harmadik, és nem tudom mennyi lesz, de jó van. Majd szerintem igen, más játékok is lesznek, és megint gyorsaságon van. Majd még ki fogom találni, hogy igazából mi volt? Jó, kidobtak. Elragol. Fogok sok játékot más szervereken is bemutatni. Nem csak ezen a Mesterem cím, vagy Mesterem cím, nem tudom ki, hogy ejti. Én Mesterem címnek mondom. Ja. Ah! Húha! Nem értem ennek a... Micsodának ez mi értem? Kidobtam. És ilyenkor mit ér ez? Húha! Ez micsoda az? Meg az a gyerek is. Jó, kidobtam. Oké. Jön a következő. Ez még nem dobott ki. Kidobtam. Semmi van. Majd fogok más szerveren is játszani. Nem tudom, elmondom a nevét, az a neve, hogy Skeleton Craft. Ott admin vagyok. Igen, ott is ilyen játékok szerintem fog lenni, ilyen játék. És akkor azon is fogok majd játszani. Igazából az egyik barátomnak a szervere. Igen, ennyi. Kezdődjön már rá. Bocsánat, mert ez nektek olyan unalmas lehet, hogy ugrálok. De hát, elnézést. 3, 2, 1 és legyen. Na, ez melyik? Ez. Szeretem. Oké, egy gyorsaságon is. Egy pillanat és jövök. De itt is lennék. A nézős vágása. Közben ki is dobtak, tök jó. Még egy menetet lejátszok, és akkor ebből a videóból már ennyi is lett volna. Nem köszönök el. Még lesz egy aréna. És akkor... Jönnek. Van ilyen szava? Ja.
hogy képzeljétek el, akkora laggom volt, hogy így az egész paintball pályán végigmentem, minden egyes ember át, és kiloptam mindenkit. Az durva volt. Akkor az még a másik arénában volt, lehet, hogy abba is fogok venni. Az mi? Az mi? Nem tudom. Anyám, hányan vagytok? Kidobom. Nem baj. Kettőt megöltem. Van egy ajándékom. Gránát. Jó. Mert még sose használtam, de biztos jó. Gránáte! Kidobtam. Vagy ez mi volt? Igen. Akkor ebből a részből ennyi is lett volna. Én Magnetico